Sziasztok, srácok! Szóval sokan kérdeztétek, hogy hogyan lehet ezt akkor meg és akkor rányomom a kapipára, itt van, hogy következő, bejövök erre az arra, smiley, itt van ez a kérdőjeles felkiáltójel, jó, akkor oda bemegyek, lénom az így 1, 2, 3, és akkor ezt így kinagyítom. Utána itt van ez a kis alul a hang alatt az a és akkor itt van, hogy kérdések és válaszok. Oda rányomtam, és akkor leveszem kicsibe. És ide most beraktam, mert most ez a ti döntésetek lesz. És akkor beírom azt, hogy 4, 5, 6. Akkor kész, és kinagyítom, és pont úgy helyezem le, hogy ne látszódjon. És jöhet a 8, 7, 9. Vagy mi? 7, 8, 9. Jó. Akkor ezt így kinagyítom, és akkor leírom azt, hogy 0. Jaj. Mekkora bolond vagyok. Ekkora bolondot még nem láttatok, tudom jól. Kinagyítjátok a 0-át, a 8-as alá rakjátok, és akkor bírjátok azt, hogy írd be 2. pont valamilyen számot, hogy arra a számra végződjön, amelyik alá raktátok. Ezt valahova helyezitek el, én ide fogom, és akkor kirakjátok.